egy hármes és három hármas kell neki. Éppen a ceruzák közül válogat ez a család. A 20 forintostól a 230 forintosig mindenféle márka, típus és minőség megtalálható. Ők hosszú listával érkeztek beszerezni a szeptemberi tanévkezdéshez szükséges dolgokat. Nekünk van egy elsős kislányunk, úgyhogy kaptunk egy listát, ha szerint vásárolunk. Első körben mindig ide jövünk a nagy írószerbe, mert itt minden van. Hát esetleg, ha még is valami nem maradt, akkor mi megyünk tovább más áruházakba. Az írószerboltok már tavasszal elkezdik a felkészülést az augusztusi rohamra. Körbenéznek a piacon, ismerkednek az aktuális trendekkel, valamint egyeztetnek az iskolákkal is. Ez utóbbi azért különösen fontos, mert az oktatási intézmények legnagyobb része már segítséget nyújt a szülőknek ahhoz, hogy mi az, amire gyermeküknek pontosan szüksége lesz a következő tanévben. 80%-ban előírt márkanevekkel és előírt írószerrel érkezik a boltba, hiszen nem szeretnék, hogyha fölösleges írószert megvennének. Éppen ezért az a jellemző ebben az évben még jobban, hogy fel vannak írva, hogy mit kell venni, és ahhoz mi pluszt ajánlunk, illetve minőséget ajánlunk, és a szülő választ, hogy melyik minőséggel él. De nagyon sok esetben a minőség is meg van határozva. A szülők is inkább a minőséget részesítik előnyben, és a választáskor legtöbbször nem a legolcsóbb termék kerül a kosarakba. Ez szerintük hosszabb távon gazdaságosabb. De egy táska esetében például a gyerek egészségét is jobban őrzi egy minősített darab. Sok esetben azonban a divat is közbeszól, hiszen elsősorban a kisebbeknél erős befolyásoló tényező tud lenni egy kedvenc figurával, egy népszerű szereplővel, énekessel, foci csapat címerével ellátott termék. Ezek általában az árakat is emelik, amelyek amúgy is változatosan alakulnak, egy jobb táska ára még akciósan is 20 000 forint felett lehet. A tanszerek beszerzésénél az elsősöknél a leghosszabb a lista, így náluk a legdrágább az évkezdet, akár 35-40 000 forintba is kerülhet a gyermek iskolai indulása. Az évek előre haladtával csökken a beszerzendő dolgok sora, a felsősök, valamint főképp a középiskolások már csupán a feltétlenül szükséges tanszereket vásárolják meg szeptemberre.